Hajdanán a Gödöllői dombság peremvidékétől egészen a Duna vonaláig húzódott egy buckákkal tarkított homokvidék. Mocsaras és lápos területek, üderétek, lassú folyású síkvidéki patakok és ezeket övező galériaerdők színesítették. Táj nagy részén beszántották a gyepeket és lápréteket, kivágták a fűznyár ligeteket, a lápokat lecsapolták, a növényzetet felégették. Ám maroknyi természetvédő harcba szállt az utolsó természeti kincsek védelmében, és ma is küzd szűkebb hazája a megsebzett táj fennmaradásáért.